Tudtad, hogy örökbe lettél fogadva? És te tudtad, hogy ha tovább köthekszel, akkor beleépítelek a lökhárítóba? De hát mondom, jobban hasonlítasz arra a tehénre ott a mezőn, mint a családra. Ne beszélj már hülyeségeket! Az első szavad is az volt, hogy mú. A te utolsód meg az lesz, hogy miközben lilul a fejed és folytogatlak. Anya! Mi van? Bence megint fenyeget, meg itt agresszívoskodik, én bezáratnám. Fú, a trágyától van ilyen büdös, vagy a lábad bűzlik, megint levetted a cipőd. Lógass már ki az ablakon, ne csípj a szememet a dögszag. Akkor fog igazán csípni, ha belelépek a szádba vele. Add ide a telód, az enyém lemerült. Álmodozz csak. Hát jó. Anya, mesélte a Dani, hogy pénteken kiosont buliz? Jó, itt van. Csak kussoljál már, te büdös picli. Anya pont tegnap mondta, hogy engem jobban szeret, mint téged. Igen, nekem meg azt mondta, hogy te vagy a legidegesítőbb, és már megbánták, hogy nem adtak le az árvaházba. Te rohadék! Állj, te kinek? Elég? Kérjetek bocsánatot mindketten. Jó, bocsánat. Hogy én vagyok a szerethetőbb gyerek, na. Anya! Ez nem igaz? Nem. Mindkettőtökkel ugyanúgy tele van a tök.